Én azért jöttem a Diana szakképző iskolába, hogy majd később ezt a rendőri pályafutásom alatt tudjam hasznosítani. Ezt mindenki egy férfi szakmának fogja fel, de szerintem egyébként nők is megállják a helyüket, hiszen ugye a szép érzék és az esztétika nem feltétlenül férfi erényes tulajdonság. Hát a fegyverismeretem az nagy látókörben bővült, és igazából örülök neki, hogy ebbe az iskolába jelentkeztem, mert így jobban meg tudom ismerni a magyar haditechnikát, és a múltban és a jelenben használatos fegyvereket.